Megkezdődik a 15. perc, és Seattle Sounders Manchester United egyelőre 0-0. Egy harcos hazai csapat, és egyelőre egy éledező Manchester United. Anderson. Makeda. A bal oldalra előre jön Evra is. Ez jó kiugratás, középen van üres ember, Owen góljával vezet a Manchester United a 15. percben. Tulajdonképpen az első olyan támadás, ami végigment, és kellett hozzá az is, hogy előre jöjjön Patrice Evra a bal oldalon. Ez volt a kulcsmomentum, nem véletlenül őt mutatják, hát nem ő a gólszerző, hanem Michael Owen. De tulajdonképpen Owennek már nem volt nehéz dolga, és hibáztak most Park és Janni, mert üresen hagyták Michael Owent. A Manchester United legalacsonyabb játékosa fejel egy gólt, ez azért komoly kritika a Seattle védőivel szemben. Evra azonban mesteri. Már az ötösön belülről, itt már Casey Keller is tehetetlen. Megint Owen szerzi tehát az első gólt, csak ez nagy labda. Casey Keller marad a kapuban, és megvan a gól! 2-0. Brahim Diouf. Az első labda érintésével gólt szerez a Seattle Sounders ellen, és ezzel 2-0. Tavaly kölcsönben játszott a Blackburn Roversnél Brahim Diouf. Nagyon szépen mozgott el. Megtolja. És persze nem Casey Keller, hanem Bosz már a kapuban. Teljes sor cserél tehát Ziggy Schmidt. És gyorsan beavatták Boszt. Egészen pontosan tehát Brahim Diouf. Ashley Young. Ő továbbra is teszteli Ferguson. Puck. Jó labdát kap. Megint Puck. Bocsánat, Rafael volt az. Ez már Nani. Ott van Rooney. Rooney lő, gól! 3-0. A két új csatár 2 percen belül 2 gólt szerez, és ezzel megtriplázza a Manchester United előnyét. Diouf után Rooney is betalál. Nem is kellett sokat várni erre. Rafael volt a kulcsfigura, akit én összekevertem Puckkal, ezúttal is elnézést ezért. Nani labdája elmegy Diouf mögött, de Rooneynak pont jó, és Bosz megint a hálóból kell, hogy kikaparja a labdát. Riley, aki maradt tulajdonképpen a védelemből hírmondónak. Róla lőtte Wayne Rooney ezt a gólt. Itt a nagy... Noonannek sem sikerült. Carrick, Anderson, Rooney. Carrick, Dioufnak nem jó, Pucknak igen. Puck legurítja, üres ember, Rooney, 2! Duplázni tud Wayne Rooney, 4-0-ra vezet a Manchester United. Puck ezúttal a gólpassz adója, és Wayne Rooneyt a 16-oson belül nem szabad üresen hagyni a Seattle-nek. Erről megfeledkeztek. Puck a gólpassz, Rooney pedig a gól büszke birtokosa. Nem volt les, ez egyértelmű. Diouf bemozog középre, Puck üresen marad, és a védelem egyáltalán nincs összhangban, ezért is teljesen üresen Wayne Rooney, aki gyönyörűen lövi ki a bal alsó sarkot. A kapufa érintésével jut a hálóba a labda. Rooney duplájával most már 4-0. Scott lábai között rúgja el Wayne Rooney a második gólját. A 2 gólja is tökéletesen jelzi.
A Seattle Sounders szurkolói azonban kitartanak a csapatok mellett. Obertan szépen nyújtja meg, ott van Rooney, ott van Puck üresen, Rooney tovább engedi, Puck, gól! A 71. percben már 5-0, Puck a gólpassz után gólt szerez. Most teljesen lenullázódik a Seattle Sounders. A helyszínen található manchesteri szurkolók legnagyobb örömére. Hát 1-0-val fordultak, és most már szegény Boss 4 gólt kapott. Ugye az első fél időben még Casey Keller állt a kapuban, kellett is jó néhány bravúr ahhoz, hogy ne legyen nagyobb a vendégek előnye. Rooney nagyon okosan tovább engedi Pucknak, aki szintén üresen marad. Hát ez a védelem nem a legjobb védelem a Seattle-ben, az kétségtelen. Nem Amoson, illetve nem Bosson múlt ez a 4 gól, amit kapott. Hát nem alibizik a Manchester United, ez az eredményjelzőre pillantva is egyértelmű. Puck megint a labdával, és ebből még akár egy nagyon-nagyon komoly vereség is lehet, bár már így is az. Obertan, ott van Diouf középen, Puck megint üres, és ott van Rooney is. Obertan vajon be tudja adni? Obertan be tudja adni, Rooney! Mesterárvas! 6-0! Ez a recept jól működik a Manchester Unitedban. Az oldalról érkező labdák valamelyikével meg lehet találni vagy Rooneyt, vagy valakit. Estrada érkezik egyébként, akkor most már Riley tényleg lehozza. Ziggy Schmidt. Obertan cselezget. Nála marad a labda. Rooney pedig nem totojázza el. Nagyjából 7 méterről. De tessék nézni, mennyire üresen van. Állóhelyből. A bal alsó után a jobb alsóba is berúgja a labdát Rooney. 3 góljával 6-0-ra vezet a Manchester United. Lanó nézi a csapattársakat. Tehát ő csak 1 gólt kapott, ennyit elmondhat legalább ebből a 6-ból, és az első fél időt lehozta 0-1-jel. Egy óriási hiba, Obertan! Obertan zicserben, Obertan! 7-0! A 88. perc legvégén Obertan is betalál. Nem sikerül a becsúszás, és ezt az ittszert nem úgy, mint Owen az első fél időben Obertan kihasználja. Gabriel Obertan, a francia támadó, akinek nem sikerült még bejátszania magát a Manchester United kezdőjébe, tehát ilyen csatárok mellett ez nem is csoda. A francia U21-es válogatottban